Jöhet a nagy lemúr! Oké! Riszálom úgyis, riszálom úgyis, riszálja úgyis, riszáljunk! Riszálom úgyis, riszálod úgyis, riszálja úgyis, riszálom! Csúcs, igazi atommaki, magadat a kedvemért csípjed maki, te vagy a csúcs, igazi atommaki, magadat a kedvemért csípjed maki. A Babaszínház az, hogyha röviden mondom, akkor egy 20 perces előadást kell elképzelni, utána pedig egy 20 perces közös játékot a színészekkel a színpadi térben. Az előadások azok 0-tól 4 éves korig szólnak, és főleg családoknak, tehát szülőkkel, a szülők érkezett kisgyermekekkel, csecsemőkkel, babákkal, illetve bölcsödékbe és óvodákba is viszünk előadásokat. A Kőpapírolló 3 gimnazista, végzős gimnazista diákról szól, és tulajdonképpen az utolsó gimnáziumi évnek a feszültségéről, amikor az ember már majdnem felnőtt, és el is várják tőle, hogy felnőtt legyen, de közben pedig igazából még gyerek, és én úgy emlékszem vissza erre az utolsó gimnazista évemre, hogy én tulajdonképpen elképesztően féltem. Ami akkor bennem nem tudatosult, tehát hogy nekem később lett arra rálátásom, hogy abban az évben bennem mennyi feszültség volt. Én ezért vagyok nagyon hálás, hogy ezt csinálhatom, mert tulajdonképpen, ahogy mondod, beleláthatunk, hogy az ifjabb generáció hogyan gondolkodik olyan kérdésekről, amik egyébként számunkra is érdekesek. Nagyon jó tanácsokat szoktak adni, és az én karakterem a Rézi egy kicsit ilyen duli-fuli, sündisznó típusú karakter, és egyszer egy kislány olyan szépeket mondott arról, hogy mit kéne csinálni a Rézinek, hogy rendesen meghatottam, tehát olyan megoldásaik vannak néha, amik eszünkbe se jutnának szerintem, hogyha mi lejátszuk ezeket. Ugyanezt kaptam egyébként a Ruminival kapcsolatban is. Megdöbbenten a fiamtól, hogy anyátszál vagy a Rumi. De ez teljesen elhűlt arccal. Remélem, hogy újfent be tudom bizonyítani, hogy én lehetek Rumini. De hogy ezek ilyen kihívások.
szerepem, és még itt a Magyar Színházban, a Valahol Európában, a Kincses-sziget. Tudom, van, aki azt azért mondja, hogy mindenki biztosan, de ez tényleg így van. Aki felmegy a színpadra, úgy előtte majd meghalt a takarásban, annyira szétizgulta magát, minden elmúlik, és tényleg ott egyből automatikusan arra koncentrál, hogy na akkor most mit kell csinálnom. Nekem a színház nekem nagyon sokat jelent, hogy önmagam tudok lenni, és beleérem magam, és ott el tudom játszani az érzelmeket, és mindent. Nekem a Jó estét nyár, jó estét szerelem valamiért, mert egészen gyerekkorom óta egy nagyon nagy szó szerint szerelem volt. Arra nem jöttem rá, és nem is emlékszem pontosan, hogy az hogy létezik, hogy a szüleim megengedték, hogy én ezt gyerekként már láttam. Tehát ez nem tűnik logikusnak, de tudom, hogy gyerekként láttam, mert tudom, hogy gyerekként dudolom a dallamait, ahogy a Bartók Béla körúton megyek. Tehát nekem látnom kellett. Minden esetre azóta bennem ez egy óriási kihívás volt, hogy ezt én mindenképp szeretném megfogalmazni. De félreértés ne essék, a döntés nem úgy született, hogy én előálltam és azt mondtam a Hevesi téren, hogy ezt szeretném, hanem hála Istennek az igazgató úr olyan javaslatokat és olyan ajánlatokat tett darabok tekintetében, amiből lehetett választani, és hát miután ő egy látnok, ezért érezte, hogy én ezt szeretném, és nagyon hamar ezt a darabot is javasolta, és akkor én nekem azonnal elkezdett, hogy nagyon ragyogni a szemem, és nagyon igent mondtam erre a lehetőségre.